Shake these blues, no matter how I try. I feel so funny every day, and man, I don't know why. Why can't I be happy like everybody else? I spend most of my time feeling sorry for myself. Sziasztok! Ebben a videóban ezt a CarPuride V702 Apple CarPlay és Android Auto képes kijelzőt fogjuk megnézni, ami kifejezetten motorkerékpárokra való. Well, I drink to keep from worrying and I laugh to keep from crying. No, everyone's got problems, but I'm most concerned with mine. Why can't I be happy like everybody else? Csak azoknak nagyon röviden, hogy mi az Apple CarPlay, illetve az Android Auto, akik nem tudnák. Ez egy olyan alkalmazás, amit az Apple, illetve Android operációs rendszert futtató telefonodon elindítva hozzá lehet kapcsolni a telefont egy külső kijelzőhöz, és akkor ezen a kijelzőn meg lehet jeleníteni a GPS navigációs szoftvernek a képét, meg lehet jeleníteni zenelejátszót, meg lehet az üzeneteket és például a telefonálási funkciókat. És hogy konkrétan ez a készülék mitől motorkerékpárokra való? Hát két dologtól. Egyrészt, hogy olyan a hátulján lévő, meg a hozzáadott felfogatási rendszer, amivel kifejezetten motorkerékpár kormányra lehet felszerelni, és azzal együtt, hogy Bluetooth-on a telefonodhoz kapcsolódik, ezzel párhuzamosan szintén Bluetooth-on egy fülhallgatóhoz, illetve a bukósisakra szerelt bukósisak kommunikációs eszközhöz is tud kapcsolódni, és így menet közben közvetlenül a bukósisakban tudod hallani a zenét, illetve például a GPS navigációnak az utasításait. Ez a készülék közvetlenül Kínából jött, mivel én ezt tesztre kaptam, ezért azzal kapcsolatban nem tudok nyilatkozni, hogy milyen számlaadási és garanciális feltételekkel működnek. Az minden esetre biztos, hogy teljesen jól, biztonságosan becsomagolva 8 nap alatt megérkezett hozzám Kínából a cucc. Na és akkor gyorsan nézzük meg, hogy mit is tartalmaz a doboz. Ez egyébként egy ilyen egészen kellemes minőségű dobozka, és akkor a dobozon belül ilyen szivacsokkal kibélelve eléggé biztonságosan van elhelyezve maga a készülék. Itt van a kijelző, ez a nevében lévő 7-es, tehát V702, a 7-es arra utal, hogy ez egy 7 colos átmérőjű, meglehetősen nagy kijelző. Mutatom a tenyérnyi méretű telefonomhoz képest, hogy tulajdonképpen annál is jóval nagyobb. Ezen kívül a doboz tartalmazza a korábban már említett felfogatási rendszert, ugye ez a része megy a kormányrúdra, és akkor a kijelzőnek a hátulján is egy ilyen gömb található, és azt lehet rögzíteni ebbe a tartóba. Ez az egész egyébként fémből van, maga a gömb az egyetlen, ami műanyag ebbe az egészbe, ez így elég erősnek tűnik. A készüléket kétféle áramforrással lehet üzemeltetni, az egyik, és ennek megfelelően kétféle csatlakozási vezeték is van hozzá. Az egyik az ez, ami egy kis biztosítékot is tartalmaz, és ezzel közvetlenül az akkumulátorra, vagy pedig egy olyan helyre lehet kötni a motoron, amit a gyújtáskulcs vezérel, és akkor csak akkor kap áramot, hogyha rajta van a gyújtás. Tehát ezen 12 voltot kap. És itt van a másik, mutatom, ez pedig egy normál USB végű kábel, amivel most már ugye a modern motorokon egyre többen található USB csatlakozó, ezzel
nem kell az akkumulátornál babrálni, hanem közvetlenül az USB-be be lehet dugni, és akkor itt van rajta egy ilyen kis átalakító doboz. Arra figyelni kell, én már próbáltam, hogy legalább 2,5 ampert kell tudjon az USB kimenet, mert azért ennek a nagyméretű kijelzőnek, főleg, hogyha teljes fényerőre van állítva, akkor azért viszonylag nagy az áramfelvétele. És akkor ezen kívül van még egy pótbiztosíték a csomagban. Van egy ilyen, vicces, talán inkább kulcstartónak beillő kis villáskulcs. Elvileg ezzel fel lehet szerelni a motorra ezt a tartószerkezetet, és van hozzá egy szép színes angol nyelvű használati útmutató. Igazából a lényeg az benne van, hogy hogyan lehet beüzemelni, hogyan lehet a sisakra csatlakoztatni, és hogyan lehet az alapvető funkciókat beállítani, illetve hogyan kell felszerelni a kormányra. Az én motorom egy régebbi típus, most már több mint 20 éves, nincsen rajta gyárilag USB, ezért én azt a megoldást választottam, hogy ide az aksira rákötöttem a megfelelő vezetéket, és itt belül áthúztam. Itt egyébként egy ilyen csavaros, gumitömítéses, vízmentes csatlakozója van, és akkor most pedig feltesszük ide a kormányra ezt a tartószerkezetet. Ez egy ilyen fémbilincs, 2 önzáró anyával a végén. Na hát kb. Ugyanilyen szögből látom én is a motoron ülve, így igazából a fordulatszemmérőből is csak egy nagyon keveset takar ki, a kilométerórát meg teljesen látni. Úgyhogy ez így szerintem elég jó lesz. Ja, egyébként nem tudom, látod-e, hogy a motoromról le van szerelve a plexi. Hát ez már egy hosszú kálvária. Már volt 2 videóm, amikor megpróbáltam a gyári plexi által okozott fülsikítítő szélzajt megoldani. Eddig nem sikerült, úgyhogy most az a megoldásom, hogy leszettem a plexit. Már van egy következő tervem, amit el fogok készíteni, de most egyelőre így jobb, így egy kicsit a vállamat jobban nyomja, a menetszél, viszont a szélzaj kisebb. Na mindegy, most ez a helyzet, kicsit ilyen bután néz ki így ez a motor. Legutóbb egy közel 500 kilométeres körön használtam a CarPuride-ot, amikor megnéztem Ausztriában a Rohonc és Léka közti útszakaszt, így már minden funkcióját jól ki tudtam próbálni élesben is. Az ilyen készülékekben általában nincs beépített GPS, így a telefonon lévőt használják Bluetooth-on keresztül. A nagyobb kijelzőn jól követhető az útvonal, és a fényerő maximumra állítva napsütésben is elég. A felbontása a célnak bőven megfelel. A Sena 5-es sisak kommunikációmhoz egyszer be kellett állítani, és azóta a bekapcsoláskor azonnal automatikusan csatlakozik, így a sisakban mindent hallani. Ez például telefonhívásokhoz is nagyon jó, a kijelzőn megjelenik a hívás, és egy érintéssel fel lehet venni, de amúgy a telefonon tárolt összes kontakt használható a CarPuride-ról is. Zene, illetve podcastek lejátszására is alkalmas, ez mehet a telefonra telepített applikáció megjelenítésével, vagy a készülékbe helyezhető microSD kártyáról is, amiről még videót is le tud játszani. Mondjuk ez nem tudom, mikor jönne jól motoron. A leírása szerint vízálló, ami egy motoron használt eszköznél alapvető elvárás, szerencsére ezt a tulajdonságát még nem kellett kipróbálnom. A videó leírásába beteszem a linkjét, ahol minden technikai adat megnézhető, és közvetlenül a gyártótól meg is rendelhető. És végül néhány szó az általam tapasztalt előnyökről és hátrányokról. A CarPuride V702 nagy.
Ez egyben jó, mert minden jól látható rajta, és egyszerre akár több alkalmazás is megjeleníthető, de egyben egy kicsit rossz is, mert nehéz úgy elhelyezni, hogy ne legyen útban. Nálam az indító kulcs elérését nehezíti meg egy kicsit. A tartó szerkezete stabilan rögzíthető és elég erős, nekem a 470 km-es ausztriai túrán sem mozdult el 1 millimétert sem. Mivel vezetékről kapja az áramot, így soha nem fog útközben lemerülni. Felszerelni, beállítani és a telefonnal, valamint a sisak kommunikációval összepárosítani is nagyon egyszerű volt. Sok sztorit hallottam már, hogy a kormányra felrakott tartóban a rázkódástól tönkrement a több 100 000 forintos mobiltelefon, ennek a megelőzésére is jó lehet egy ilyen eszköz. Én így a kipróbálás után úgy döntöttem, hogy nekem tetszik, és fent hagyom a motoromon. Hogy amúgy a most aktuális $220 áron megvenném-e, az viszont nem biztos. Persze ez nem a készüléket, hanem az én pénztárcám vastagságát minősíti. Ha neked megér ennyit, akkor link a leírásban. És szokás szerint, hogy támogasd a munkámat itt a YouTube-on, kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!